vezet Kecskeméten. A globális felmelegedésre próbálta meg felhívni az emberek figyelmét, mivel véleményük szerint ezáltal veszélyeztetve vannak a jegesmedvék, csökkenő életterüknek köszönhetően. Halljuk, mi a véleménye a jegesmedvékről egy helyi nyugdíjasnak. Miért tartja fontosnak most ezt a petíciót? Azért, mert engem érdekel ez, mert úgy mondja magának, hogy ez a tengeri állatok, ezek a jegesmedvék. Ebben szerettem volna kezdeni, de kifelejtettem. Hogy ezzel, ezek ragadozó állatok, érti? Ezzel a kutatóknak nagyon nehéz munkájuk van, hogy ilyet egy emlékbe főződjenek. És ezt azért csinálták alapul a munkájuk által, kutatók munkájuk által csinálták ezt azért, hogy a városnak, a népinek legyen olyan emléki hagyománya. És ez az emlék, én mióta Kecskeméten lakok, 59 óta, én még ilyet, vagy majd minden nap benn vagyok a városnak a közepén, de még ilyet még nem láttam. Se nem vettem észre. Ez nagyon jó a városnak, a lakosságának, a népinek a dicsőségére, mert ez egy emléket vesző magukra, és ezért kívánok maguknak sok jó erőt, egészséget, meg annak jó egészséget, aki ezt kikutassa, na annak kemény munkája van ezzel kapcsolatosan. Tetszik érteni? Mert ez nem gyerekjáték. És ezek az állatok, ezek nagyon kemény állatok. Nagyon. Arról tudom, mert mikor iskolába jártam, akkor én ezt tanultam. Igaz, hogy arra nem jártam, de televízión köröztül láttam őket. Ez nagyon kemény állatok. Nagyon. Van barna is közöttük, meg aztán fekete is, vagy sötét barna is. Erre már nagyon nem emlékszem, de ez nagyon kemény állatok. Majdnem még keményebb állatok, mint a tigris vagy az oroszlány. Ezek nagyon kemény állatok, főleg.